Utolsott a targoncát, bazzeg. Gyere már ide, told ki! Mi a fasz? Told ki! Csak annyira megyek. Mindjárt jön a Zoli, gyere már! Gyere már! Mi a faszra hányom? Tedd le azt a Zoli, gyere már! Nem tudom lesenni. Zsóta elásta a targoncát, baszki. Elásta magát, nem tud vele kijönni. Gyere, szoljátok ki gyors, gyere gyors! Szóljad! Nem tudod kitolni. Gyere, te is! Á, azon nem fog kijönni azon a buszon. Szóljad meg, Robi, gyere! Várj, lökögessük, jó? Lökögessük.